Nyúlbolyhos rét. Pufi a rózsaszín nyúlbolyhos réten él. Pontosabban a Mesés Málna út 1-es szám alatt. A nyulak bundája eltérő színű. Van fehér, barna, de szürke is. Viszont Pufi rózsaszín. Láttatok már valaha rózsaszín nyulat? A nyuszik salátalevelet esznek. Ez nektek is egészséges, viszont Pufi fagylaltot eszik. Szentég. Igen, Pufi imádja a fagylaltot. Ha megette a fagyját, gyakran azt kérdezi: miért nem maradt még fagyim? Ha azt válaszolják neki, hogy azért, mert mindet megetted, azt kérdezi: miért kell enni? Miért egészséges a saláta? Ki eszi a világon a legtöbb gyümölcsöt? Hát igen, Pufi állandóan kérdezősködik. Történetünk egy autókürt megszólalásával kezdődik. Tüt. George, a zsémbes sárga kutya vadul dudált, miközben Pufi átkelt az úton. Pufi megállt a zebrán, és azt kérdezte: miért vezetsz autót? Mert gyűlölök sétálni, mondta George. Mire Pufi: Miért gyűlölsz sétálni? Viccesen jársz? Bután festesz? George megharagudott Pufira. Megfordult az autójával, és hazament. Nem tetszett, hogy azt mondta neki, viccesen jár. Amikor Pufi rájött, hogy George nem jön vissza, folytatta útját. Pufi imádott sétálni, mert ilyenkor kinyújthatta lábacskáit. A járdán sétált, amikor megpillantotta Rexet, a malacot, és Pindurt, a kiskutyát. Rexnél egy vadonatúj fényes edény volt, amit megmutatott Pindurnak. Mire kell az edény? kérdezte Pufi. Hogy ragút főzzek benne az új tűzhelyemen. Erre Pufi még több kérdést tett fel. Miért szereted a ragut? A ragutól még nagyobb lesz a pocakod? Az én pocakom nem nagy, kiáltotta Rex, és sietve elment. Nagyon mérges volt Pufira. Pufi Pindurhoz fordult, és újabb kérdést akart feltenni neki, de Pindur leállította. Szegény Rex most szomorú, mondta. megbántotta őt, és rosszul érzi magát. Majd hazaindult, mielőtt Pufi bármit is mondhatott volna. Pindurnak igaza volt. Pufi kérdéseivel megbántotta Rexet és George-ot is. Úgy látszik, jobb, ha nem kérdezősködök. Úgy döntött, bocsánatot kér mindenkitől, akit megbántott. Arra gondolt, jól esne nekik egy-egy fagylalt. Ezért elindult fagyit venni mindenkinek. Útközben összetalálkozott Montival, a kecskével, aki izgatottnak tűnt. Nincs szükséges segítségre? Majd hirtelen eltakarta a száját a kezével. Újra kérdezett, pedig nem lett volna szabad. Mint tudjátok, olykor nagyon bántóan tud kérdezni. De mint kiderült, Montinak segítség kellett. George-nak születésnapja volt, és Monty nem tudta eldönteni, mit vegyen neki. Arra gondoltam, vennék neki egy pár cipőt sétálásra. Pufi elgondolkodott azon, hogy örülne neki. George, utál sétálni! Kiáltotta. Emlékezve, mit mondott George? Ó, de jó, hogy ezt te tudod, szólt Monty. Talán készíthetnék neki kolbászt burgonyával. Majd eszébe jutott. Ó, eltörött az edényem. Hogy főzzek bármit is? Rex, a malac új sütőt vett! Kiáltotta, emlékezve, mit mondott Rex. Monty nagyon boldog volt. Pufi megoldotta a gondját. De csak azért tudott segíteni neki, mert annyi kérdést tett fel.
Pufi összezavarodott. Most már nem tudom, hogy kérdezhetek, vagy sem. Később megünnepelték George születésnapját. Boldog volt, amikor kibontotta Monty ajándékát. Finom burgonya volt kolbásszal. Köszönöm, Monty, mondta George. George imádta a kolbászt és a krumplit. Ne nekem köszönt, hanem Pufinak, a rózsaszín nyúlnak. A partin Pufi újból kérdéseket tett fel, de ezúttal fontos kérdéseket. Azt kérdezte Paolótól, hogy olyan okos. Nos, Válaszolta Paolo. ha nem tudok valamit, rákérdezek. Pufi bólogatott, Igen. látva milyen boldog George. Kérdezni olykor nagyon hasznos. Mindaddig, amíg megfelelő kérdést teszel fel, és senkit sem bántasz meg vele. Folytatta Paolo. Paolo elindult a gomolyaggal játszani, és közben Pufi úgy döntött, a jövőben óvatosabban választja meg kérdéseit. Aznap csak egyetlen kérdést tett fel mindenkinek. Egy nagyon fontos kérdést. Van valahol fagylalt.